Gyöngykoszorú népdalkör 2004-ben alakult. Eddig, mint a Demecseri Barátság Nyugdíjas Egyesület népdalköre szerepeltek, de 2009. július 1-től változatlan összetétel mellett új, stílusosabb névvel állnak színpadra. 2 országos aranyminősítéssel, 2 vasgajos aranyoklevéllel rendelkeznek, valamint az idei vasgajos verseny Tarpán megrendezett térségi versenyén bejutottak a középdöntőbe. Műsorukban szabolcsi dalcsokrot mutatnak be, vezetőjük Juhász Jánosné. Még szabadnak csomó visszük a dolgot, addig megcsináljuk. Vagy egy két alatt beszélünk, aztán majd belejött. Nem.